Üdv újra itt mindenkinek. Kissé késésben vagyok. De ez a nap ez így jött ki. Illetve nem is tudom, hogy végig... Tehát nem is tudom, mennyire lesz hosszú a stream. Mivel a DLC... Tehát a Rise of the Tomb Raider DLC-vel fogunk játszani. Ami nem tudom, hogy mennyire hosszú. Tehát lehet, hogy hamarabb is vége lesz az egésznek. Oké, működik. Működik minden, elméletileg. Az is megy. Minden működik csodálatos módon. Miután szórakoztam egy sort és hajlandó volt a játékot behozni a nem Discord, mi a franc, ez Streamlabs, OBS. Mert elsőre simán nem hozta be. Na, szóval... Megnéztem off-stream, hogy lehet elindítani a DLC-t, és... Ezt tényleg láttam már valahol benne, amikor néztem a játékot, hogy ugye vele kell menni a Croft modor, és itt van, hogy New Story, Blood Ties. És ezzel fogunk játszani, a Rise of the Tomb Raider Blood Ties. Remélem lehet játszani VR nélkül is, mert nagyon VR-t mondja. Azért VR-ba ezt, fú, bazd meg. Az érdekes lehet. Illetve nem tudom, mennyire ez élvezhető. Ha nagyon szar lesz, akkor lehet elkezdem a másikat. Jaj, végső figyelmeztetés. Megszüntetik a tulajdonjogát. Atlas de Morninak kell átadni. Aztán sajnálja, hogy ezt kikényszerítette belőle, de a szüleőt nevezték ki, mint végrehajtó. És hogy az anya eltűnt és nem jelölték halálnak, de az apja halott, és neki még nem volt végrendelete. Úgyhogy nincs legális jogunk arra, hogy megtartsuk a kastélyt. Your mother wouldn't want that. Sincerely, Atlas. There has to be a will or some kind of evidence of what happened to kell, hogy legyen valami végrendelet, vagy valami az apuci széfébe, ami itt van előttünk. Ami persze nem tudunk kinyitni. Tehát az egész sztorinak az a lényege, hogy ki kell nyitnunk azt a széft. I was so proud of that thing. That's my handwriting. My penmanship was pretty good. Az mi lenne az első? Treasure of the Ancients, azt értem, de mi az a TRE? Szóval ja, úgy tűnik, hogy az a lényeg az egész DLC-nek, hogy megtaláljuk a nyomokat és megszerezzük a végrendeletet, hogy ne veszítsük el a lakást. But I insisted on UCL. Yep, looks real. Roth once offered to forge me a fake diploma to show Dad. Ja, sosem ment az Oxfordbe. UCL, nem tudom mi a fasz az UCL. És... Rossz, nem tudom ki az a rossz, csinált neki egy hamis oklevelet. Hogy az apja ne rágjon be. Well, this is a hell of a thing. I met someone tonight quite unexpectedly. But it shouldn't have been, it seems. I've been so buried in my work, so distracted by my latest revelations, I never bothered to notice my surroundings. But there she was, sitting at my table in the library. Her name is Amelia. And apparently she's been studying right next to me. Art history of all... My parents made a good team, challenging each other from the start. Ja, hogy az a valódi anyja, aha.
Dad's map of the forgotten cities of northern Syria. He was closer than he knew to finding the prophet's tomb. Az a pont, szerintem ezt már találtuk. Ennél közel nem tudok menni, de... Az előbb már elkezdett valahol kettyegni. Mit kell rajta látni? Akkor lehet, hogy nem kell látni rajta semmit. Az miért? Mindent ki lehet nyitni, de Dad's bassz book fel. about immortality myths might be useful in my research. Truth behind myths. De ő írta, az apja írta. Fél annyi minden szart kell itt megnézni. Akkor az a villogó lámpa se I tetszik. finally introduced Richard to the family. Ez meg It went Amélia az precisely how I anyja imagined. Larának. I see Szerintem but polite bemutatta grace az from apját a mother, családjának. indifference and disinterest from father, and thinly veiled contempt from Atlas. Of course they Ki don't az az approve. Atlasz a To testvére? them, Lord Croft is the man who took away their beloved daughter and ruined her long-standing engagement. Oké. It must have been Tehát hard el for volt Mum to jegyezve az guard anya against valakinek, family és az questions. elővitte I'm el. glad she did. Jó tudni. Ja, akkor ezt is ki lehet nyitni, hova az van. De ott nincs semmi. Na mi van még itt? Még A egy picture fotó. with Dad and Anna. Never liked wearing dresses, but the color was nice. Meg az apja és ez már Anna. És a szobor miért világít? Mi This lesz is az probably aljára my írva? grandfather Benjamin. Azt mondja, ez valószínűleg a nagyapja Benjamin. Ezen sincs semmi. Szobának ez a része, ott is van egy ajtó még, amit ki lehet nyitni, és ennyi. De azt mondta, hogy a könyvtárba... One of Dad's Yoruba masks. A gift from a friend he Yoruba? met on an expedition in Nigeria. Azt mondja, Nigériába ment, és ott kapta ajándékba. Valamelyik scammertől. Azt lehet nem is igazi. The door to the library. De persze, hogy zárva van, pedig azt mondta, hogy a könyvtárba Locked. kell mennünk. There's De got to persze, be hogy be van another way zárva. through. És ne kell tanulni más bejáratot. Csodálatos. This is the map I made for my first expedition with Dad. It shows a- a path to the library through the servants' passages. Persze, hova máshova, tehát ez egy térkép, amit Lara csinált gyerekkorában, hogy lehet bejutni a könyvtárba. Na, a könyvtárba kell mennünk. Ami titkos szolgálati ajzéken keresztül. Na nézzük, tehát most itt vagyunk, elindulunk itt az ablakon ki, így körbe, le a lépcsőn, és a többi, és a többi. Megjegyezte mindenki. Too dark. Bazd Going meg, to need a most komolyan. flashlight. Kell neki egy zseblámpa. Dad's Persze az. artifacts from the Nile Valley. I always loved looking at these. Dad became interested in immortality myths after his expeditions to Egypt. Szóval Egyiptomban volt, és akkor kezdett érdeklődni az ilyen halhatatlan dolgok iránt, a sztorik után. Na, akkor keresünk el egy zseblámpát majd. De nem is arra kell mennünk amúgy. Van itt annyi lámpa, miért nem lehet egyet felkapni? Hi, Dad. I've been thinking about Mum lately. I wish I knew more about her. How did you meet? What was she like? Ezt Winston Lara told me that she was a kérdezősködik. brilliant artist. Az a saját anyjáról, az apjától, de e-mail vagy levélbe, hát...
Itt egy laptop. Nem tudjuk milyen márkájú, mert csak egy háromszög van rajta. Keresztes lovag. Hello there, Sir Lancelot. Don't worry. Lancelot? Borrowing your sword this time. Azt mondom, most nem veszi el a kardját. The Grand Hall. Always loved playing in here as a kid. This will be one of the first things to fix. Elég szar állapotban az épület, mit nem mondjak. Azt mondja, szeretett itt játszani, amikor gyerek volt, de... Az eredetiben ez a rész nem volt itt, tehát nem lehet itt átmenni. Az eredeti Original Tomb Raiderekbe, csak így körbe. Persze, hogy nem tudjuk kinyitni azt se, hiányzik a felszerelésünk. Hol a francba lett a felszerelésünk? Lara, you know the West Wing is off limits. I'm sorry, I just wanted to see. We've been through this. Szóval a nyugati szárny az... Mum's room Need here? a key to open this. Hát itt semmit nem That was találtunk, always mindenhez so valami protective of kell. the West Wing. What are you doing sitting there on the floor, Mistress Lara? Looking at the compass, thinking. What about, if I may inquire? Just thinking about discovering faraway places, about finding adventure. Főleg az a kompassz, az is olyan, mintha hiányozna belőle valami. You've the soul of an explorer, but don't grow up too fast. És itt Winstonnal beszélt, és kérdezte, hogy mit néz annyira. The offer came in the post last week, and I still haven't told Richard. He flew ahead to Tibet. Tehát where Richard I az will apja meet him elrepült shortly. Tibetbe, az anyja meg I kapott never valami told him I was ajánlatot, submitting my work. állásajánlatot. Never thought there was a chance of being accepted. Oh, but a gallery tour is not something I can pass up. Ja, hogy festményt küldött be, oké, és felajánlottak neki egy túrát. És hogy azt mondja, azt nem szabad annyiba hagyni. Még egy szobor. Not sure. I really need to brush up on my ancestors one of these days. Azt mondja, nem tudja, hogy ki ez, de jobban utána kéne nézni, hogy kik a felmenői. De figyelj, miért tette zsebre ezeket a szobrokat? Nem nagyon tudunk semmit. Kimenni biztos, hogy nem lehet, de a láda azt meg lehet nézni, ez főleg, hogy ez nincs bezárva. Got to remember to pack this for my next trip. Mi ez mi? Ja, flashlight. Mekkora zé ez? Mi kis picike zseblámpa. Oké. Should be able to explore the dark now. Aha, tehát automatikusan bekapcsolni, kell nyomnunk semmit, csodálatos. Hey Jonah, sorry for not getting back to you sooner. I've decided to do some research at the manor. A lot has happened and I need some time to think about what I want to do next. Hát a Jonától kért bocsánatot, hogy nem látja hamarabb. Mert úgy döntött, hogy néz valamit itt. Ez is. One of Dad's immortality artifacts. I think Roth bought this for him from a trader in Greece. Valami vele van írva, de hogy mi azt nem tudjuk. És nem is akarja elolvasni, tehát jó. De itt volt még egy levél. Lara, since your return from your expedition Atlas to Yalta, demolni, I've grown tehát ez az increasingly anyának a alarmed at your testvére. erratic behavior. I can only assume you suffered some kind of psychological trauma and are only Ez volt acting az out első with a call for alkalom, help. hogy... I want you to know Ez a that Yamata he, után, az loud első and clear, epizód után, ugye and már I akkor is agree that it's megpróbálta time for you to elvenni be tőle a kastélyt valamiért. Az anyjának a testvére, a nagybátyja. Hogy nem tudjuk, hogy miért. Persze, hogy minden zárva lesz, tehát sehol nem lehet csak úgy bemenni. De megvan a zseblámpa, szerintem visszajönjünk felfelé. És itt volt az a sötét. Itt volt sötét. És most már be tudunk menni.
És olvasunk kurva sötétben leveleket. The news has reached Mother. She knows that you broke off your engagement with the Earl of Farringdon. She is beside herself with worry. Tehát ez megint a nagybátyánk, aki leszidja az anyánkat, hogy felbontotta az eljegyzését, mert ugye megismerte az apánkat, Croft. Richard Croft, ha jól emlékszem. Figyelj már! Széttörik a lapunk a kurva. Maybe I should just let my uncle have this place. Azon szétesik minden, lehet jobb lenne csak hagyni, hogy a nagybátyáé legyen az egész. They say a good test of a relationship is how well you travel together. Well, I'd say Amelia and I have passed that test with flying colors. Indeed, these last few months in Egypt have been nothing short of extraordinary. She and Roth get on like old uni chums. In fact, the two have spent more than a few nights drinking and playing cards into the wee hours. És az miért jó neki, azt nem értem. Az apja büszke arra, hogy Lara anyja Rosszal, aki mindig nem tudom, hogy ki, több időt tölt és együtt és isznak, meg mit tudom én, és hogy tök jól el vannak az utazás közben, na mindegy. Oké. Na, alakul a helyzén. A pince, patkányka menekül. Itt is egy levél, mindenhol levelek vannak, bazzon. I know we have had our differences in recent years. I've tried my best to keep an open mind about your relationship with Richard, but I just can't let you go on this ill-conceived expedition without saying my piece. Nem tudta szó nélkül hagyni a nagybátyánk, ugye anyánknak azt a döntését, hogy inkább Richarddal. Still just as creepy as I remember. Az egy dolog, hogy creepy, de ott valami világít. Tehát miért vannak ott dolgok? Ez nem a horror story, nem kell, hogy legyen horror benne. Vagy lesz olyan is. My lord, I hope this missive finds you on a Winston ő a szolgálója and in good health. Before I bore you with estate affairs, I wanted to let you know that our little angel has been into some mischief. As always, I indulged her in our usual game of chess. Over the course of the game, she broached the subject of her mother. She's having trouble Winston sakkozott Larával, és felhozta Lara megint az anyja történetét. Which you sealed off to play on her mother's piano. És az anyja zongoráján akart játszani. She has such strong emotions. Poor Winston. I remember being so angry. He was always so patient with me. Szóval olyan mérges volt, de Winston mindig türelmes volt vele. Itt mik vannak? Könyv. Mindenhol papírok, egy csomó. Miért kell nyit olvasni? Nem kalandját, vagy vizuál novel. Two roads before me. Both present joy and compromise. A life with Richard, adventure, intellectual pursuit. Döntenie kellett ugye, hogy két út közül melyiket választja. Richardot, aki kalandos, értelmes, és lehet, hogy egy új családot alakulnak. Vagy ami van, ami ugye az ő családja, hogy fenntartsa a nevet, stb. És hát tudjuk, mit döntött. King to queen one. I'm going to win this time, Winston. Clever girl. But you should know by now, winning isn't everything. Azt mondja, a győzelem nem minden. Check. Easy for you to say. You always win. Szóval könnyű így mondani, amikor ő mindig nyer. Azt mondja, hogy ő, amit azt akarja mondani, hogy ne rohanjon a győzelemben, próbálj meg élvezni a helyzetet. I just want... Oh no! I didn't even see that! You should also know by now, I'm not to be trifled with on this board, young lady. Nem fogja tudni legyőzni ezen a sakk táblán. Egyszer úgy is nyőzni fog. With our old butler Winston on this board. Never could beat him. I always chose white.
Maybe if I let him go first once in a while, I might have won. Mindig fehérrel játszott Lara, hogy ő kezdjen. Az a poén, hogy ezeket nem fogom tudni kinyitni, gondoltam. Ahhoz kéne valami eszköz. Elég ennyivel arrébb húzni, tudjuk. Everything is almost ready for Mistress Lara's birthday expedition a szolgáló. It's Szóval majdnem minden kész a felfedező túrájához. És hogy mindenki a... memorizing hieroglyphs and ancient Egyptian districts. So she'll be delighted with what Lord Croft has come up with. És az apja csinált neki egy ilyen felfedező túrát, gondolom a kertbe vagy valahol. A szülinapjára. Hát előre tudjuk, nem? Akkor hátra. És tudjuk eléggé hátra, hogy... Ja, végül is nem kell nagyon hátra, mert nem arról megyünk be, hanem erről. Aha. Tudtam én. Dad loved a good bottle of wine. I can still Az smell apja his favorite szerette a Bordeaux. jó borokat. A fiam, bazen, mikor kapunk már valami használható cuccot is? Dad, this is it! The basement of despair. Indeed, Lara. Muster your courage, for this is the only path to the Library of Infinite Knowledge. Look there, see the string? An ancient Egyptian tripwire. The keepers of knowledge want none to disturb their treasures. We must tread carefully. Let me lead. I know how to spot all the traps. I'm sure you do, my Csapda! Most komolyan, még csapdák is lesznek? Hol volt az a cucc? Aha. One of the wire traps Winston made for my birthday expedition. Winston used my hair ribbons to make this. He and Dad put a lot of work into this birthday surprise. Hajgumiból csinálta a csapdát Winston neki. A szülinapi expedícióra. Water damage from the main hall above. Azt mondja, a vízbe ömlött a felső évből fölötte a... Nem tudom, hogy erre kellett volna jönni, vagy nem. De figyelj már, bazd meg. És az a egyiptomi szobor, az hol a francba volt? Az nem lehet oda menni. Hogy az van itt? My stuffed bear. I couldn't have a tomb without a mummy. Kitömött maci, amiből múmiát csináltak. Innen jöttem. Szóval annak kérdés, hogy oda hogy a francba jutok át? Ez a szobában van? Aha, lehet, hogy a szobában van, basszus. Mert nagyon egy irányba lehet csak tovább haladni. Itt oda bementünk, ez semmi. Itt csak egy zsákutca van.
Jaj, körbe megy, nem is, hogy zsákutca. Hát is szar épület. Fenn az épületnek ilyen az alapzata, hogy a francba marad egybe. Amit ha itt lett volna a sarokba. Aha, itt is van. This bust of Anubis was from Dad's Egyptian collection. He must have put it down in the basement for our little expedition. Szóval, hogy ez a kollekciójából van, és biztos az izé miatt rakta ide, hogy megtaláljuk, amikor a gyerekkorunkban ez az expedíció volt, a szülinapi expedíció. Nincs semmi más. Mászunk fölfele. Ki is kapcsolta? Az igen. Plans for adding electricity to the manor. Dad used to say his granny hated all the bright lights. There's a missing page. 1-3. Van egy hiányzó oldal, és elektromos áramot terveztek bevezetni a kastélyba. Vajon miért hiányzik egy oldal? Csak nem csináltak valami elektromos valamit. Az igen. Tehát az apja annyira elfoglalt volt, hogy észre se vette, hogy az anyja lelépett. Az azért brutál. Ott vannak a kéznyomok. Jobban nem lehetett volna kinyitni. Na, itt vagyunk a könyvtárban. Itt kell legyen valahogy az apja feljegyzései, amiben lehet, hogy van, vagy benne kell legyen a kombinációs szám a szívhez. I used the invisible ink Amelia picked up for me in Morocco so many years ago. At the time, I remember being so annoyed by that rather aggressive street vendor, but she just smiled in her sunny way and paid him without a second thought. Láthatatlan tintát használt, ez a UV tintát, és azzal rajzolt fel neki jeleket. For God's sake, memorize the combination, you fool. Na itt van! Expedition treasure. My favorite painting by Amelia. The day of our wedding anniversary. Na itt van a clue, hogy mi számokból áll össze a kombináció. És az első az a Lara szülinapi felfedező kincse. A kincs egy szám. Hogy a francba? Na mindegy. A Ameliától kedvenc festménye. És az esküvőjük napja. Wedding anniversary. Tehát a hónap nap. Tehát csak meg kell találni ezeket a dolgokat. I don't remember him ever using it though. The Croft family crest and initials PC. I wonder if this belonged to my grandfather. BC az milyen Croft? Okay. Should be able to light the fireplace now. Tehát be tudjuk gyújtani a fireplace-t, az miért jó nekünk? Hogy az miért jó? Nem tudom. Miért kell begyújtani a tüzet? Megint levelek, ezerrel. One of Winston's notes. He always hid sweets for me to find. Lara, Jaffa cakes next to William Blake. William Blake szobra vagy festménye mellett van a Jaffa cakes. Nyomj. Ki nem tudná az... Each district in ancient Egypt had a symbol and a number. I always preferred Egyiptom minden területének van egy jele és egy száma. Valószínűleg ez lesz a... Ebből fogjuk megkapni a számot, tehát valami... Akármi volt a kincs, amit megtalált ugye arra az expedíción, az valószínűleg lesz majd egy ilyen szimbólum, és arról fogunk tudni egy számot. Now, let me see. These two myths are referencing the same source material. But where did I see this image?
Dad, I think it's this one, in the chapter on Egyptian districts. Why, yes, I think you're right, Lara. I remember the page with the illustration of Ra. My goodness, you've been paying attention, haven't you? Mondja, jobban figyelt, mint az apja, arra Does this tudja, hogy mean I'm hol your van. research assistant? Azt mondja, azt jelenti, hogy mostantól akkor ő asszisztens. Takes me back. Those were good times. The best Úgy nem is mozog a times. szája, mi? Ja. Tehát... This was always one of my favorite books in this library. I used to trace hieroglyphs. Oké, és ez ennyi. Azt is lehet. Mindent eltesz amúgy, de hogy a francban van inventoring? De ezt akartam pont kérdezni, ezt a rohadt számozott lapot vissza lehet majd valahogy hozni és meg lehet nézni. Ott a mozgatható létra. Minden könyvtár nélkülözhetetlen kelléke. I always accepted that Richard's rather unorthodox research was just something I had to live with. Mindig is elfogadta, hogy Richard kutatása az a valami, amivel könnyűt kell éljen. I never imagined I could be drawn in this way. De ez a mostani, ez van egészen extra, és nem gondolhatom volna, hogy ő is ennyire bele fog merülni. This music is familiar. It's beautiful. Ismerős ez a zene. It appears Sir Reginald's helmet fell off. Szóval Sir maybe I Reginald put it back properly. sisakja leesett, vagy ő nem rakta vissza rendesen? Ez azt jelenti, hogy meg kell találnunk a sisakját? Mi vagyok ebben ilyen biztos? Nem lehet felmenni? Vagy arra húzni? Took Aha, quite a ott egy tumble csomó off this old doboz thing when I van. was a girl. Still feel it in the shoulder from time to time. Így van, fel tudunk mászni, de mi hogy ott az a doboz, hol a francba tudunk menni? Ó, nem, cseszed, Sokoban. Sokoban van 1000-rel. Megint kameraváltásnál az irány is változik, hogy merre megyünk. Természetesen. Most visszatoljuk, mert most már fel tudunk itt is mászni. Nincsen rejtett könyv, meg rejtett ajtó a könyveknél, hogy lehet ez? Térkép. Blank, except for the image of a key. De az ott nem egy lyuk. Tehát rá kell tenni a térképnek, és ahol az a lyuk esik, ott van a kulcs. I remember this map now. It leads to the master key, but we made it with a special kind of invisible ink. Ja It nem? can only be seen with the heat of a fire. Oké, ezért kell meggyújtani a tüzet. Tehát olyan speciális, láthatatlan tintával van rajzolva a térkép, hogy csak a tűz hőjénél látszik. Ezért kellett meggyújtanunk a tüzet. I can see the map. Looks like the key is hidden under a trunk near the bookcase. És ez a előcsarnok. Itt van ez a iránytű a földön, meg a tűz. Ja nem. Hogy micsoda? Ó, bazd X meg. marks the spot, as they say. És hogy megyek ki? És ez az egész tusz miért világít? Ja, hogy ez alatt van. The master key. This should get me into the West Wing. Tehát ez a mesterkulcs, ami az összes ajtót nyitja. Alright. This should open most rooms in the manor, including the forbidden West Wing. És ez a tiltott I've reached the nyugati monastery. szárnyat is ki As tudja was nyitni. predicted, it was hidden deep in the Himalayas.
And now that I'm standing on these high stone walls, I am overwhelmed by the sheer beauty of the mountains that surround. I was looking for an elixir. Was it the elixir of life? Ami az élet elixírjét kereste, nem, itt is egy lét van. Ezt nem is láttam. Hopp, ott van valami papír. Kismillió papír. 1820 additions to the main hall in progress. Itt is itt van ez az asztal, amit arrébb húztunk most, de mindegy. Hops. Jó, van, nincs fall damage. Nem haltunk velem. Ki tudom nyitni ezt az ajtót is vele? Ja. I think there might be more clues to find in the library. Még van, amit találnunk kell a könyvtárban. Mi van? Hülye vagy, Lara? Hopp, tényleg van ott valami. Csak... nem tudom, hogy megyünk odáig fel. Nem, ez nem az a játék. Szóval az van fenn valami, de... nem tudom, hogy odáig hogy tudok feljutni. És milyen más akarsz még itt találni? Itt egy rajz. This is my handiwork. I used to love drawing pictures of tigers. A szeretett tigriseket rajzolni. Reading, dreaming of my own adventures. Na jó, figyelj, van még itt valami, visszajönk érte, nem érdekel egyenlőre, menjünk a nyugati szárnyba. Azt mondta, oda kell mennünk. I think there might be more clues to find in the library. Jó, fogd be. Majd találunk még, csak kéne szerszám. I took the liberty of preparing a tray, as dinner did not go according to plans. I've included, in addition to your meal, a few treats. Kaptunk jutalomfalatokat is az evés mellé, nagyon jó. Ez csak egy átjáró, tehát ott már voltunk. Kinyitottunk egy shortcutot lényegével. Jó, akkor menjünk ki és nézzük meg a nyugati szárnyat. Szerintem, hogy valamiért azt hittem, hogy az a jel az ez lesz, de akkor könyvtárban is volt egy. A tiltott nyugati szárny, nézzük. Hát... aztán rosszabb, mint gondoltam. Aztán furcsán szépen néz ki. Hopp, ki lehet nyitni. Hopp, egy kazetta. With Amelia gone, the manor is a different place. A dimness pervades, a quiet I can't stand. Ez az apánk. Even though Lara is too young Nem to ismerem az understand apám what has hangját, happened, ennyi, she hát also sajnálom. senses the change. She's asked after her mother only once, and I'm afraid my reaction must have terrified her. Szóval csak egyszer kérdezted arra, hogy hol az anyja, és hát, hogy a apja reakciója megijesztette. Mi lett az anyjával? Meghalt? Hogy csak szimplán elment? Na, van itt egy csomó minden. I think this was Dad's pocket watch.
Looks like it stopped precisely at midnight. Szóval pont éjfélkor állt meg. Számítani fog ez valahova? It's just all been too much. I needed to talk to someone. He's still my brother. This is Megint egy Dad. szobor. I suppose it's a Ez az family apjáról tradition, but I készült. can't imagine having one of these made of me. Azt mondja, hogy ez egy családi ökörség, örökség, hogy mindenkiről csinálta a szobrot, de ő el nem tudja képzelni, hogy róla is csináljanak egyet. Meg az anyja párfűnje lesz, The gondoltam. smell, so familiar. I can almost remember her. Igen. Még ott is van. Egy festmény. Mum, on her wedding day, she looks Anya az so esküvője napján. beautiful. Októberben There's a date, volt. October something. Damn, the number is faded. Tehát október ez volt az egyik Anniversary clue. was in October. Which day? I can't believe I don't know this. Aztán hihetetlen, hogy nem tudja a seasszonynek az esküvő évfordulóját. I remember this. Dad gave it to Mum on her birthday. A születésnapján kapta. October 13th, Mum's birthday. Az anyja születésnapja október 13. Lehet, hogy a születésnapján volt az Pretty sure esküvő. my parents were married in October. I think it was close to her birthday. Ja, közel volt a születésnapjához, oké. I believe it took this trip to push me over the edge. I've been able to see Richard in his element, seeing him at his best and his worst. I've experienced the purity and chaos of his passion, and I came to realize Aha, itt van. I want his passion in my life every day. Tehát mindig, tehát ez, hogy dicséri az apját. Richard wanted to wait another 4 days until my birthday, but I wouldn't have it. Once I make a decision, I prefer to get Tehát on 4 with it. nappal a So we születésnapja found a small előtt chapel in Luxor that was just házasodtak össze, ami azt mondta, hogy október 9. Az még fog kéne erre emlékezni. Várjátok, felírom a telefonba gyorsan. De ha nem kell beírni, csak benyomja, azt... Ha megvan a izé, akkor beszarok. Na jó, nem írjuk fel, majd megnézzük ezt. Október 9. Mum's wedding ring. I always Itt van wondered a what happened to esküvői it. gyűrű. The inscription is faded. Hát a jó az látszik. De igazán nem. És mi van a szekrényben? Egy horror. I am bursting with pride. Amelia is with child. It is amazing how everything in life can change with such... Hát ez most örül épp az Discovered apja, secret hogy... immortality without even knowing it. Rájött, hogy ugye Amelia terhes, gyakorlt Lara Amelia would úton. not have approved. That alone should have been the end of it. But I am, as God made me, a stubborn fool. I locked all the West Wing's doors, and I shall... Lezárta a nyugati At least szárny that old összes thing still ajtaját. works. Mert ugye gondolom a Emiliára emlékeztette itt minden. A anyjára, Lara-nak. Hát jó, itt más nincs. Azt nem tudjuk begyújtani. Nem tudom, mi volt ez a szöveg, elindult? Hát itt valahol még lehetett menni balra is. Itt. Okay, Lara, keep it together. You're starting to Mitől see ilyet? things. Mum's Mit atelier. látod? Dad sealed it soon after she died. He probably couldn't bear the idea of removing any of her belongings. Ez az anyja szekrénye volt. Vagy mi az az My atelier? lord,
We all hope your work was well received at the conference and look forward to your return. As is so often the case with these missives, Hát ugye Winston volt, aki nevelte meg, foglalkozott Larával egyedül, az apja sose volt otthon, az anyja ott hagyta őket. Itt lesz az anyja festménye. Na melyik volt a kedvenc festmény? I stood up to my family's criticism, stood in defense of Richard and our love. But as my new life began in Croft Manor, doubt set in. Tehát elkezdett az anyja kételkedni a dolgokba, pedig akkor szülei elkezdték szidni, akkor ugye megvédte Richardot. I don't have any memory of this. I wish I could remember doing this. Mum died too young. Szóval semmi emléke nincs erről, és hogy milyen jó lenne emlékezni rá. Mum with me as a baby. I've never seen this. Hard to believe I was ever that small. Szóval ezt már soha nem is látta, hogy ilyen kicsiként is saját magát, meg az anyját így együtt. Mum's paintings. Which one was Dad's favorite? Na melyik volt az apja kedvence? I returned home this afternoon to collect the last of my paintings. I suppose I should say I returned to my family's home. Atlas was there, in one of his foul moods, and even as he dripped venom for Richard with his cruel barbs, I could only laugh. To think that I once listened to my Blocks of Red. Az a kedvence, tehát ez. Red, Dad's favorite painting. Maybe something about that painting will help me figure out the combination. Hát 4 piros kocka van rajta, de az a slusszpoint, hogy bazdmeg ezt semmit nem tudunk. Tehát csak fel kell írjam, bazdmeg. Várjatok. Október 9 volt. Keresek valami hülye levelet. Október 9. Azt a 2 papír közé írtam félúton. Meg 4. Tehát akkor az 10-9. A 109 lesz a kód. Blocks of Red. Hát az egy fényesmény van, ami piros kockák vannak. És 4 darab van rajta, szóval... Here, let me show you. Like this, see? Well done, Lara. Well done. I wonder how my life would have been different had she lived. Szóval mennyivel lenne másabb az élete, ha életben maradt volna az anyja. Ennyi? Itt nincs más. Figyelj, semmi bizét nem fogunk kapni eszközt, hogy kinyissuk. I'm glad I still have so much of Mum's work. Szóval örül, hogy még mindig ennyi megvan a anyja munkája közül. Na, akkor arra voltunk, erre voltunk. Csodálatos. Volt itt még más sajtó? Majd nem sajtó, hanem ajtó. Ami zárva volt. Nem tudok futni. Fel azt a szekrényt miért hagytuk itt? A phoenix figurine. I bet this appealed to Dad's idea of immortality, of rising from the ashes and being born anew. Főnix ugye, ami a feltámadás jelképe, és biztos, hogy a apja azt szerette nagyon. Na, akkor csak vissza kell jönni a kúra könyvtárba. Valószínűleg ott is ott hagytunk ezt izét. Vagy papír is, ez hogy maradt itt? Lara, I've reviewed the report from your therapist. I have to say I was surprised to see a clean bill of health. Atlas. I somehow doubt you've so easily abandoned your irrational... Pszichológushoz küldték, szerencsétlent.
Hát ezt ki lehet nyitni, nincs benne semmi. Itt meg itt a hátizsákunk, abban nincsen... nincs semmi szerszám, komolyan. Valahol nem volt még valami ajtó, amit nem tudtunk kinyitni, de a library. Bazd meg, így jövünk ide. Oké. És a ládákat is ki lehet nyitni a... The pharaoh's crown from my birthday treasure hunt. Ott a jel. What was I again? Ott a jel. 8. I think this hieroglyph corresponds to a number. But which one? És hogy nézzük meg? Okay, back. I remember itt this van. now. Each Ötös. district in ancient Egypt had a symbol and a number. I always preferred these Az symbols to ötös the volt a actual number koronán. hieroglyphs. És akkor hogy van sorrendve? Na bazdmeg, hol van az? This is Dad. One of Dad. De melyik mit? Tehát annyi van, hogy located. Daddy to open that safe. Azért megpróbálhatnánk a széfet. De figyelj ám, a számokat tudom, de nem tudom, hogy melyik a melyik. Melyik az első és melyik a... Dad, what do you keep in there? Nothing too important, Lara. Estate De business mit and such. tartott? It's not Azt mondja important. csak... Why bother putting it in a safe? I should know better than to try and pull one over on you. Azt mondja, hogy nem fontos, akkor miért tartja a szívbe? And it's for you, should you need it someday. Well, let's Ugye, hope tehát you az came neki through for me, van. Dad. No, that didn't work. The answer has to be in the clues. Hol van a clue? Bazd meg! Játék! Tehát... Itt van a clues, na. For God's sake, Expedition memorize the Treasury az az combination első, az 5. Lara's Expedition Treasure. Favorite My Painting, favorite ami a painting by 4. Amelia. The Day of our for Wedding wedding az éve anniversary. 9. 549. Okay, found all the clues. 549. Let's see if I can És figure this out. kinyílik. That worked. It makes me happy to know that Dad kept this safe. És azt is a szívben van. Lara Terrier lenyomata. No, that's not what I'm looking for. De ugye nem azt keressük. I am numb. Még ez se az. It is taking all my willpower to hold back the overwhelming grief. Amelia's plane Lezuhant a She died hegyekbe. alone in the snow, waiting for me Tehát to find her. elindult haza, itt hagyta őt, Oh God, és not lezuhant a repülője, bassza What meg. did you do? Dad's sequel to his first book on immortality. He never got a chance to publish it. Handwritten. This is the only copy. Ugye ez a másolat, vagy a második része a könyvnek, amit írt a halhatatlanságról, és sose fejezte be. Damn, this isn't it either. I was certain there had to be a will in here. De itt van Wait, még what's egy. that? Vegyük már fel, öcsém. A blank page. Na már megint. Nem annyira Must have blank. left this for me. It has to be important. Megint a tűzhöz kell vinni. Ami itt van a könyvtárba. Le tudok ugrani, de? De, le tudunk ugrani. A hidden message. Ezt most hogy kell nézni? Így?
Ez egy háromdimenziós így összehajtott térkép. What are these strange marks? They have to be some kind of clue. Hát az is, ezek megint a izéről. Ó, bazd meg anyád. Hallod? Ez hogy illik össze a középsőt, azt nem vágom. Meg egy sasmadár. Van még egy szív. Áj, nem eszkül kell, hanem tab. Tabot kell nyomni. For God's... Ja, itt meg lehetett volna nézni, igen. I believe it. Igen. I returned home this afternoon to... I've created... És ezt hova pöcsbe rakta el, bazd meg? Tehát ez olyan kurva jó, hogy... A hidden message. Na, megvan. Tehát az valamilyen kombináció lesz, valószínűleg. Ha ez a forgatás is amúgy olyan rohadt idegesítő. Tehát figyelj, az emelet ez a pince, az első, második emelet. Vagy ezt nem kell nézni, hogy össze van hajtva, ez csak simán a izé. Minden esetre hol volt ez a... Nem. Na nézzük, van olyan, ami azon van, igen van. Az van rajta, hogy egy. 4. És a madár meg ez a ingyom-vingyom. 2. Tehát kaptunk még egy 3 jegyű kombinációt. Ebből, ami a hátulján van, tehát ez 3 darab számjegy. És valószínűleg itt lesz valamit kinyílt vele nyitni. De ez a pince lenne. Na nézzük. Úgy néz ki, mintha a pince lenne, de én már hiszem, hova francba kellett lemenni a pincébe. Hát itt nagyon gyorsan lemegyünk. Itt van egy tényleg itt az asztal meg a sakktábla. Hol volt a sakktábla? Asztal az mindenhol van. Igen, ez az alak is rajta van, és ez. Ott a kapcsoló. Azt mondja, hogy 142. És itt van még egy ajtó.
Na, csak csináltak elektromos áramot? Mi az, hogy interakt? Hát de bazen ott a kapcsoló, amivel kinyílik. Vagy nem. Igen, azzal kapcsolva lehetett kinyitni, és most nem működik, úgyhogy csak előre tudunk menni. Azt mozgásérzékelős, hallod? Did Dad build all of this just to keep his research safe? Az apja építette ezt az egészet, hogy titokban tartsa a kutatásait. Na, itt azt van, ott a... ami hiányzik a nappaliból. It's over. I have done all that I could, and my Amelia is still cold and dead. Megpróbálta feltámasztani a Ameliát. Jézus. Kicsi megszállott volt a csávó, This was part of a set of statues Dad found in China. He thought it was linked to the Temple of Xian. Perhaps I should look into it someday. Szóval ez ami templommal volt állítólag kapcsolatban, és egy több volt belőle, nem csak ez az egy. Richard, I tried to see you in person last week, but your manservant hustled me away like some common tout peddling silverware. Hát ez a szolgáló nem engedte be Atlaszt, hogy jöjjön látogatni Richardot. There must be so many secrets hidden in here. Szóval az összegyűjtött titkai. Hú, az egy ilyen könyv, hallod, ez a viszével. Nőtt Forcséknak ilyet kéne csinálni. Az mekkora fasza lenne. Na, tovább. Mi van még? There's an inscription. This is the Croft universe. Our knowledge is to the east, our respite to the west. Our future is to the south, our past is to the north. Szóval a tudományban van keletre. Respite, nem tudom mit jelent a respite, az van nyugatra. A jövő délre. És a múlt északra. Our past to the north. Could there be something else beneath the manor? Szóval lehet, hogy van még valami a... Na igen, kéne a kurva, hol vannak a felszereléséről a Lara-nak, bazd meg. Might be able to use this to access other parts of the manor. Nem kell, megvan. Feszítővas kellett. Azzal fogjuk kibontani a falat. Meg a szekrényeket. Csodás, de miért bemegyünk, még itt volt valami. Itt van a hiányzó lap. Tehát nem akarta, hogy senkinek, hogy tudjanak erről a helyről. És ez mi a fasz? Dad's Tibetan scroll. I remember he used to pore over this late into the night. Tehát ez olyan tibeti scroll, oké. Ezt is ki lehetett nyitni. The renovations are proceeding in secret. The work crew Roth hired for the job have been paid handsomely to keep the details of the job out of the records. Hát igen, tehát még akik csinálták ezt a helységet, azokról is le voltak fizetve, hogy ne áruljanak el róla semmit, és ne legyen semmi nyoma. My love, it is silent, so peacefully silent now. Mum faced death alone. She was so brave. Mi van? Búcsúlevelet írt. Nem lezuhant a repülővel? Na, itt valami ellenmondás van. Ha lezuhant a repülővel, akkor miért egyedül nézett szembe a halállal? Itt már jártunk. Csak ugye eddig ezeket nem tudtam kinyitni. Hi, Dad. So I know I only just returned to school, but when can I come out to the dig site again? It's just so boring here.
Hát, Lara unatkozik egyedül itthon, és inkább vissza akar menni az ásítási területekre. Hát, van vizem. Szóval szerintem, ha előcsarnokba kell visszamennünk, de előtte gyorsan tartok egy kis szünetet. Jövök mindjárt.